Hajdúböszörményben vagyunk egy társasházban, a Korvin János körúton. Látjátok, hogy a társasház rendezett és tiszta, úgyhogy akinek ez fontos lehet, az mindenképpen keressen meg. A lakás 67 négyzetméteres, 3 különálló félszobával, hálószobának és gyerekszobának kiválóan alkalmas. A lakásban található egy 6 négyzetméteres fürdőszoba, ahol egy szárítógép és egy mosógép is kényelmesen elfér. A fürdőszobától külön helyezkedik el a WC, itt látható egy kézmosó is. A nappali egy légtérben található a konyhával, innen nyílik a 2 szoba és a kamra. A lakás 2022-ben lett felújítva. Itt új konyhabútor került beszerelésre új gépekkel, valamint a legtöbb helységben a padlóburkolatok is ki lettek cserélve. A lakásban faajtókat találunk. Az ablakai műanyagok, szúnyoghálóval vannak szerelve. A fűtést gázcirkó biztosítja. A nappaliban egy inverteres klíma is helyet kapott, amely hűtésre és fűtésre is egyaránt alkalmas. A társasház előtt 4 autó kényelmesen elfér. A társasháznak a belső udvarát láthatjátok most, ahol szintén helyet kapott egy garázs, 3 autóbeálló és több tároló is. Az udvar gondozott, rendezett, találunk itt egy kicsi játszóteret, egy filagóriát és egy épített bográcsozót. Hajdúböszörmény egy különleges hangulatú alföldi város, amelyet gyakran a hajdúk fővárosának neveznek. Gyere és költözz ide!